ismerős dallamokkal, filmzenékkel is szórakoztatta a közönséget Siklóson a Harkány Big Band. Most ünnepelte ugyanis várossá alapításának 45. évfordulóját a település. A háromnapos ingyenes rendezvényre a helyieket, a környékbelieket és a turistákat is várták a szervezők. A kulturális programokat megelőzte a városi kitüntető címek és elismerések átadása március 31-én, melyről korábban beszámoltunk. Ez volt az első olyan metódus a Siklósi Vár lovak termében, ami talán megadta az egész rendezvény sorozatnak az alaphangulatát és a nívóját. Aztán ezután természetesen az volt a célunk, másodlagos cél, hogy a siklósiak is nagyon jól érezzék és magukénak érezzék ezt a rendezvény sorozatot, ezért közel hoztuk hozzájuk ezt a kvázi fesztivál hangulatot, és a belvárost lezárva fölépítettük a színpadot, és összetettünk egy olyan programsorozatot, ami betöltötte gyakorlatilag a csütörtök estét, a pénteket és a szombatot is. A három napon hazai és külföldi sztárok is színpadra léptek, de kézműves vásár, gasztró utca és gyermekprogramok is várták az érdeklődőket. Az eseményt egyébként hagyományteremtő szándékkal rendezték meg idén. A tervek szerint minden évben a várossá nyilvánítás napjához, azaz április 1-jéhez közeli hétvégén szerveznek majd hasonló programokat. Az első alkalommal lezajlott városnapokon a borongós idő ellenére is sokan kilátogattak, és részt vettek a koncerteken, kísérő programokon.